Srácok, itt vagyunk a Platinum Gameplay csatornán, és itt van a Patrik. Na, és akkor BMPC ordájazni fogunk Patrikkal. Csak meg úgy néz ki, hogy nincsen online, de állítólag online van. Hát, mindjárt kívok, akkor, ha online lesz. Na és akkor... Nem tudtam, hogy online van-e. De nem tudom, hogy most online vagy jó, online van. Oké, akkor BMPC oldalra fogunk ebben a mai videóban itt a Platinum Gameplay csatornán, ugye? És ezt nem más, mint Patrikkal fogom megtenni. Na, és akkor vége is lesz az első körnek, mert Patrikék itt, vagy már a barátom bent volt, azt neki kellett lenyomnia. És amúgy egy Blue Elite fegyverre fogom nyomni. Inventory, és akkor Blue Elite fegyverre kettő is van, nem tudom. Na, válaszolunk egy pályát. Itt van Patrik. Ő itt a barátom. Oké. Na, jelentkezek. Ha bent vagyok. 3, 2, 1, 0! És akkor Mission Round in Progress. Kriminális vagyok, srácok. Az azt jelenti, hogy nem sheriff, és a sheriffnek rá kell jönni, hogy ki a kriminál. 2, 42, és nem... Közel barátom, áll is lőtt ezt a 3 esélyét. Gondolom csak engem megpróbált ellőni. De hát az nem mindig sikerül. Gyorsan. Nem tudom, kb. 2 lesz benne. Bocsi, srácok, nem beszélnek, most nagyon koncentrálok, hogy Patrikot leverjem. Na, ott egy tojás, nem tudom, hogy már elmúlt rég húsvét, és vannak itt tojások. Ez megyek a következő taskon felé. És lelőtte, hát, sajnos a serifet nyelte, na de round 2 következik. Na, pályák, hospital, rail yard és shopping mall. Nem tudom, barátom hol van, nézem. Itt van, aztán. De legyen rail yard. De van ez a parkour, azt csinálja. Gyorsan indítom. Nem tudom hol van. The round in progress. Kriminális vagyok megint. De megint. Nem meghaltam. Nagyon jól indult. Na de... Szerintem ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, iratkozzatok fel, és lájkoljátok a Platinum Gameplay csatornát. Na, sziasztok!